Sziasztok, Dávid vagyok. Ez a legelső videóm. Ebben a videóban meg szeretném nektek mutatni, hogy hogyan töltsük le a Minecraft nevű játékunkat. Most nyissunk meg egy böngészőt, írjuk be azt, hogy Lovecraft. De lehet, hogy ezt majd linkelni fogom, nem biztos, mert azt sem tudom, hogy kell a linkleírásba, de mindegy, a biztonság kedvéért írjátok be, hogy Lovecraft. Itt van erre a két kis nyílra, rákattintotok, megmutatom. Ez lejön, mindjárt lejön, és akkor meg nekem úgy állítottam be, hogy automatikusan lejön, de nektek szerintem WinRAR-ba fogja letölteni, vagy mit tudom én mit csinálni. És akkor meg utána le is jött, de nekem, hogyha valakinek ilyen, tehát, na, és akkor meg is jött a játékunk, ezt így kihelyezzük, és nem fogom most, és kihelyeztük, utána megnyitjátok a Minecraft játékunkat, és Force Update, utána meg játszhatok. Ja, és elsőbb meg adjatok neki az emberképeknek egy nevet. Nos, ez egy rövid videó volt. Sziasztok!